frikadeller. Itt van Jászai. Nem mondom neked. Mondod, hát ne magadat csapni. Nem kell ebből. Hé, Di. Gyere meg. Neked azzal. Di. Gyere meg. Elvetted? Mit? Hogy itt van? Fenképezik. Ja? Na, gyere meg. Ha melyik a fekete? Hogy már nem kapaszom. Ez a vénet. Ez nem kell, ez a Nutella. Ez van, Di, nem. macira hogy állsz? Nutelláztatod, vagy mi? Nem foglalkozok én vele. Kétanultam azt így. Az. Én nem foglalkozok vele. Akkor már a Vénasszony itt hol van? Ki? A Vénasszony. Nincs kint. Nem, hogy hallottam a tévéből, hogy hányom. Megfagynak vége. Mondom, azért nem kelgettem el. Gyere már, tegyen besznek. Nem már. Di. De egy nyarka faszomat, csak még nem mert, na. Nem van megyek. Ülj már le! Nem.